Köszöntelek, kedves barátaim, újra a csatornámon. Folytatjuk Erdély története című sorozatunkat. Ma a Bocskai István pályája lesz a fókuszban. Bocskai István politikai pályáját a Magyar Király szolgálatában kezdte. Majd Báthory Zsigmondnak volt legfőbb tanácsosa. Zsigmond szolgálatában jelentős vagyonra tett szert. Kivette részét a török ellenes harcból is, de védence bukása után visszavonult a birtokaira és váraiba. S csak a Basta korszak pusztításai láttán vált német pártiból török pártivá. Az is szerepet játszott ebben a fordulatban, hogy a Habsburgok a háborús költségek miatt a kincstár anyagi helyzetének megjavítására szemet vetettek az ellenzékinek tekinthető, s főleg protestáns magyar főurak vagyonára. Hűtlenség vádjával illettek többet is, majd vagyonukat elkobozták. Mivel Bocskainak is jelentős vagyona volt, ezért a kassai császári főkapitány el akarta fogadni őt. De nem engedelmeskedett a meghívó levélnek. Temesvárra a török védelmébe húzódott erdélyi ellenállók vezetője, Bethlen Gábor közvetítésével a törökök is támogatták Bocskait, hogy pályázza meg az erdélyi fejedelem címet. Nem csak az erdélyi, hanem a magyarországi ellenzék is Bocskaiban látta a megmentőt, aki török támogatással megvédené a protestánsokat és a magyarokat a Habsburgok sanyargatásaitól. Amikor a császári csapatok erővel támadtak Bocskai birtokaira, és előbb annak Szentjobbi várát foglalták el, majd magát Bocskait is el akarták fogni. Akkor ő elérkezettnek látta az időt, hogy cselekedjen. Fellépésében fontos szerepe volt a hajduknak, akik addig többnyire Királyi Zsoltban vették ki részüket a török ellenes harcokból. 1604. október 15-én éjszaka saját katonáiból és hozzápártolt hajdukból álló seregével Bocskai megtámadta az ellene küldött császári csapatokat, és gyors győzelmet aratott Álmostnál. Ezt hívták a Hajdúlesnek, a híres nevezetes Hajdúlesnek, ezt az ütközetet. A győzelem hatására a hajdúk nemzeti érzelmükre hallgatva tömegesen álltak át a nemzeti ellenállás, tehát Bocskai oldalára. És a császári seregek rohamosan felmorzsolták, és az erdélyi és felvidéki várak Bocskait ismerték el. A császári erők a rég ismert Basta vezetésével még egy ellentámadással kísérleteztek, de a többségben hajdukból álló nemzeti sereg meghújsítja ezt a beavatkozást. Bocskai kiáltványban fordult az erdélyiekhez, akik az ő oldalára álltak. Az erdélyi országgyűlés a következő év februárjában Erdély fejedelmévé választotta Bocskai Istvánt, majd rá alig 2 hónapra a magyarországi országgyűlés is fejedelemmé választotta őt. A török elismerés sem késett. Sőt, a törökök felajánlották és el is küldtek egy koronát Bocskainak,
amivel ő azonban nem koronáztatta meg magát, csak a németekre akart ezzel hatni, kik a magyar koronát birtokolták, sőt, pitorolták. Az erdélyiek közül a székelyek, a vármegyei nemesség egyértelműen Bocskai mellett állott, a szászok viszont egy darabig a Habsburgokat támogatták, míg a fejedelem seregei le nem győzték őket. A székelyek magától érthetőleg vele tartottak, mert elismerte a közszékelyek szabadságát. Ezután a Medgyesen az erdélyi országgyűlés beiktatta fejedelmi tisztségébe Bocskait. Közben a hajduseregek Magyarországon kívül császári birtokokat támadtak, mint például Morvaországban, Sziléziában, Alsó-Ausztriában. És a fejedelem ereje és töröktől való támogatása láttán inkább a békére hajlanak a császáriak is. Bécsben ezért kezdődtek meg a béketárgyalások Bocskai és a császáriak között. A hajdukapitányok és a tiszántúli nemesség egy része nem akarta a békét, de a fejedelem meggyőzte őket. Akit nem lehetett szép szóval, azt erővel. Hogy a háborúktól, pusztításoktól kivérzett országoknak, Erdélynek és Magyarországnak érdeke a béke. A hajdukat azzal is csendesíti le, hogy a székelyekhez hasonlóan katonáskodásukért kollektív nemességet ad nekik, és megtelepíti őket saját birtokain. A császáriakkal megkötik a fejedelem küldöttjei a bécsi békét. Ezt 1606 nyarán. A béke jelentősége, hogy Rudolf császár király elismerte Magyarország önállóságát a Habsburgok államán belül, és elfogadta Magyarországon a vallásszabadságot, és azt, hogy Magyarországon a főbb tisztségekbe csak magyarokat szabad kinevezni. Erdélyt illetően pedig azt ismerte el, hogy a részekkel együtt az erdélyi fejedelemség önálló állam, majd fejedelemválasztó joggal, szabad fejedelemválasztó joggal, sőt, Ugorcsa, Szabolcs, Szatmár és Bereg megyékkel megnövekedik ez az új állam bocskai uralkodása idejére. A fejedelem még megkapott néhány fontos várat is, mint Tókaj, Huszt és Szatmár. Bocskai fejedelem közvetítésével rövidesen megkötötték az igen pusztító 15 éves háborút lezáró Zsitvatorki békét. Ebben a török és a német elismerte a meglévő határokat, mert egyik sem volt képes sem hódításra, sem elveszett területek visszafoglalására. Ami még fontos a béke kapcsán, hogy az elmúlt évtizedek török háborúit lezáró békék közül először nem tett szert a török jelentősebb területi nyereségre. Bocskai István fejedelem kevéssel halála előtt végrendelkezett, és ebben a politikai végakaratában kiemelte az erdélyi fejedelemség létjogosultságának szükségességének gondolatát, valamint annak fontosságát, hogy az erdélyiek és a magyarországiak összetartsanak. Idézet. Meghagyom és írom. Szeretettel intvén mind az erdélyi és magyarországi híveket az egymás között való szép egyességre. Valameddig pedig a magyar korona ott fenn nálunk erősebb nemzetségnél, a németeknél lészen, és a magyar királyság is a németeken forog,
mindenkor szükséges és hasznos egy magyar fejedelmet Erdélyben fenntartani, mert nékik is, vagyis a magyaroknak, Magyarországnak is oltalmokra lészem. A fejedelemség fennállását Erdélyben csak addig tartja fontosnak, míg Magyarország nem kerül ismét nemzeti király uralma alá. Ezt mondja, ezt írja. Ha pedig az Isten azt adná, hogy a magyar korona Magyarországban magyar kézhez kelne, egy koronás királyság alá, úgy az erdélyieket is intjük, nemhogy attól elszakadnának, vagy abban ellent tartanának, de sőt segélyek, tehetségek szerint és egyenlő érdemből azon korona alá a régi mód szerint adják magukat. Idézet befejezve. Vagyis bízott a fejedelem abban, hogy Erdély ismét a Magyar Királyság része lesz majd. Bocskai István fejedelem még 50 éves sem volt, amikor kassai udvarában váratlanul meghalt. A hozzáhű hajduk mérgezést gyanítva felkoncolták a fejedelem kancellárját, de ezzel a fejedelmet már nem lehetett feltámasztani. Bocskai kijelölte saját utódául a seregének fővezérét, Homonnai Bálintot. Ezzel szemben az erdélyi rendek éltek szabad fejedelemválasztó jogukkal, és az idős nagybirtokos Rákóczi Zsigmondot választották fejedelemnek, ki addig Bocskai helyettesseként kormányozta Erdélyt. Rákóczi nem sokáig uralkodott, mert ellene fellépett a magát vesztesnek érző Homonnai, de főleg a hajduk támogatását megszerző Báthori Gábor is. Rákóczi, belátva, hogy nincs esélye a fejedelmi cím megtartására, egy jelentős kárpótlás fejében lemondott Báthori javára, és visszavonult Erdélyből felső magyarországi birtokára. Majd a fia, első Rákóczi György jó 2 évtized múlva ismét megszerezte a család számára a fejedelemséget. A Báthori család ecsedi ágából származó ifjú fejedelemuralkodása sok nyugtalanságot okozott és kellemetlenséget országának, mert hol protestánsnak, hol katolikusnak vallotta magát. Külpolitikájában hol török pártinak, hol meg német pártinak mutatkozott, ahogy a pillanatnyi érdeke megkívánta. Túlkapásai miatt az erdélyiek egy része összeesküvést szervezett ellene, de Báthori tudomást szerzett a dologról, és a résztvevők többségét kivégeztette. Ellentétbe került a szászokkal is, mivel elfoglalta Szeben kiváltságos városát, és ott állította fel megerősített székhelyét. A szászok a brassói főbíró Vájsz Mihály vezetésével megvédik Brassó városát, hogy ne kerüljön az is a Szebenhez hasonlóan a fejedelem kezére. Nagyszabású tervei vannak Báthorinak, aki a szultán beleegyezése nélkül elfoglalta Havasalföldet, majd magát kikiáltva ott is fejedelemnek. Ekkor a török porta ellenjelöltet állít az engedetlen fejedelemmel szemben, akit a szászok és a Havasalföldiek is támogattak. A fejedelem Földvárnál, ez Brassó mellett van, még legyőzte az ellenjelölt és a szászok seregét. A csatában elesett a brassói főbíró is. Időközben a fejedelmet elhagyta addigi leghűségesebb embere, Bethlen Gábor is, ki életét féltve a török oltalma alá menekült Temesvárra.
Báthory a németek szövetségét keresi, csak hogy fenntarthassa uralmát. Amikor a török segélyhadak hozzák az új kijelölt fejedelmet, Bethlen Gábort, akkor Báthory Váradra húzódott vissza, hogy a közelebb legyen a németektől érkező segítséghez. Sok segítséget nem kap, és amikor menekülni próbál, saját emberei, a hajdúk legyilkolják. Időközben a Kolozsvárra összehívott erdélyi országgyűlés, amely az új fejedelmet támogató török csapatok fenyegetése mellett hiányosan gyűlt össze, engedve a szultáni parancsnak, Bethlen Gábort választotta fejedelemé. Mindez történt 1613. október 23-án. Tehát összefoglalva a történeteket, a vastag korszak miatt kivérzett Erdély és a török háborúk pusztításai miatt szenvedő Magyarország magához térhetett Bocskai István rövid uralkodása alatt. Az addig protestáns üldöző és a magyar alkotmányosságot lábbal tipró Habsburgokat is sikerült a hajdúk segítségével jobb belátásra bírni. A szultán támogatását élvező fejedelem tekintélyét növelte, hogy közvetített a 15 éves háborút lezáró béke megkötésében a törökök és a németek között. Az is maradandó Bocskai tettei közül, hogy a hajdukat letelepítette, és az addig nehezen kezelhető, elvadult elemeket jó ügy érdekében tudta mozgósítani. Bocskai nemzeti fejedelem volt, a vallásszabadság és a magyar alkotmányosság védelmezője. Utóda Rákóczi Zsigmond jelentéktelen, az őt követő Báthory Gábor meg szeszélyes és erőszakos uralkodó volt, akitől Bethlen Gábor súlyos örökséget vett át. E korszak egyik hátulütője volt az újabb masszív román betelepítés, a bastai gyilkosságok, hadjárat idején ugyanis rengeteg erdélyi falvat szó szerint lekaszaboltak az ott élő embereket, kihalt faluk, kihalt városok, emiatt újabb betelepítés vette kezdetét, ahol újra masszívan kezdték betelepíteni a románokat, mint kézi munkaerő. Most pedig egy rövid idézet, egy részlet arról a rendeletről, ami szerint Bocskai István a hajdukat letelepítette. Idézem. Hajdú vitézeink, a mi régi szabadságaink visszaszerzői és bajnokai abban a hazában, amelyben harcoltak, tiszteletet és szabadságot nyernek. Őket egyenként és összességükben a paraszti és nemesi állapotból kegyesen kiemeljük, és elrendeljük, hogy említett katonáinkat törvényes utódaikkal együtt a mi magyar és Erdély országunk igazi nemesi sorába és számába számlálják és beírják. Idézet bezárva. Befejezésül pedig egy rövid idézet, egy ének szövege, ami akkor keletkezett, amikor a nagy fejedelem Bocskai meghalt.
és az ő emlékét, az elvesztését síratja. Idézet kezdődik. Magyarok pajzsa, igazság oszlopa, jók oltalmazója, gonoszok rontója, hová mégy a sírba, elöllünk a porba, pásztor nélkül néma, és kevés juhocska, hadat szállítani, törökkel alkudni, némettel traktálni, erős frigyet kötni, népet guberálni, megtelepíteni, megválik hordozni, ki lesz jobb viselni. Tehát ez a népdalszöveg, amint mondtam, ez keletkezett akkor, amikor Bocskai meghalt. Köszönöm az újabb figyelmeteket, készül majd az újabb rész, kérjek, figyeljétek a csatornámat, addig is a viszontlátás reményében. Sziasztok!